Második alkalommal hirdett pályázati kiírást, Bukarestben is itthon vagyunk címmel, az udvarhelyszéki ifjúsági egyeztető tanács. A tavalyi sikeren felbuzdulva ismét 30 középiskolás és egyetemista korúnak lesz lehetősége május 7-e és 9-e között látogatást tenni a fővárosba, ahol a parlament megtekintése során lehetőségük lesz találkozni a fiataloknak a miniszterekkel, szenátorokkal és kérdéseiket is feltehetik. Míg tavaly esszét kellett írniuk a diákoknak, idén egy a Nálatok mi a szitu című űrlapot kell kitölteniük. A kérdések a környezetükben tapasztaltakra vonatkoznak, mi az, ami foglalkoztatja őket, de megírhatják azokat a kérdéseket is, amelyeket a közszférában tevékenykedőknek szeretnének feltenni. Az űrlapon ugyanakkor a feltett kérdésekre megoldási javaslatot is kell írniuk, amelynek döntő szerepe van, hiszen a valóságban legjobban alkalmazható ötletek alapján választják ki a legjobb 30-at. Az űrlapokat és a kiírással kapcsolatos bővebb információkat az ujjet.eu honlap címen találják az érdeklődők. A pályamunkákat május 3-a 14 óráig lehet beküldeni az office@ujjet.eu címre. Ezúttal nem csak a környező településekről, hanem udvarhelyről is várják a jelentkezőket. Az ilyen úgymond hagyományteremtő rendezvényeket azért találtuk fontosnak elkezdeni majd aztán az idén folytatni, mert úgy vettük észre, hogy udvarhelyszéken az ifjúságnak igénye van ilyen rendezvényekre, és ezáltal a különböző településeken élő fiatalok összerázódnak, megismerik egymást és megismerik egymás környezetét. Az ifjúsági szervezet a pályázati kiírásán túl idén is megszervezi az ujjet focikupát május 18 és 20-a között Zetelakán, ugyanakkor a Let's Do It országos program udvarhelyszéki tevékenységeinek megszervezését is felvállalták, amely május 11 és 12-én zajlik majd.